Szerelem, ihaj, na de hol lárjó. A vihar sokak szerint Shakespeare egyik legérettebb és legkiemelkedőbb műve. Hernyák György szerint a darab azért ennyire aktuális még ma is, mert az emberek lelkével foglalkozik, és az 407 év óta ugyanolyan. Házsártos, hataloméhes, bosszúálló, de ezzel együtt nagyon szerethető. Azt gondolom, hogy Shakespeare zseni volt. Megírta ezt 400 pár évvel ezelőtt. Ő is mindig a hatalomról beszél, többek között. De ebben a drámában nem csak a hatalomról beszél ugye az író, meg mi is. Rengeteg témát felmutat benne, a bosszú témáját, a szerelem témáját, a vágyat, a gyűlöletet, a szeretetet, és minden sok, amit egy tulajdonképpen egy emberi lélek tartalmaz. A bölcs varázsló Prospero szerepében rendhagyó megoldásként Vicei Natáliát láthatjuk. Most, hogy a birtokomban van úgymond 80%-ban a szerep, én el sem tudom képzelni, hogy ezeket az érzelmeket férfi átélje. Ezeket az anyai érzelmeket a lánya iránt. A nőktől nagyobb bosszú vágyó nincs. Szóval szerintem egyáltalán nem fontos, hogy férfi vagy nő játsza. Nem a nemiségre van kiélezve. Döbrey Dénes évek óta kizárólag mozgásszínházzal foglalkozik. 28 év után most játszik újra a Szabadkai Népszínház társulatában. Gondoltam, hogy sokkal viharosabb lesz. Fejemben elég viharos volt, mert újra megszólalni, beilleszkedni a társulatba, gondoltam, hogy nem lesz egyszerű, de aztán fogtak és rántottak magukkal, és ment a munka. Hernyák és Shakespeare vihara olyan érzést kelt, mintha színházat látnánk még a színházon belül is, hiszen az illúzió, a varázslat és a mágia az a színház maga. Az előadást pénteken 19:30-kor mutatják be Szabadkán.